Mit szóltok, ha kibontunk közösen néhány PR csomagot? Szerintem utoljára ilyen 2 éve lehetett nálam ilyesmi videó. Ez a L'Oréal-tól érkezett, ez a bársonydoboz már magába egy csoda. Nézzük, mit rejt. Wow! Ezeket nagyon szeretem, highlighter stickek. Jaj, de szépen csillognak! Ezek pirosítók. Nézzük. Ezek csillámos pirosítók. Imádom. Ezek baromi jó termékek. Na és nézzük, mi van itt a felső. Napszemcsi. Ez azért elég bomba, ez a napszemcsi. Elnézéseket kérek. Hát nagyon szépen köszönöm, L'Oréal. Egy eseményen kaptam még egy ilyen kis sasakot. Ezt nagyon ki akartam már próbálni. Jaj, de jó. Na, ilyet pont most akartam venni. Meg arcmaszkot is. Köszönöm szépen a Maybelline és a Garnier csapatának. A L'Oréal sose aprózza el. Ezt nincs szívem megbontani. Wow! Hát a létező kedvenc samponom és balzsamom. Ez egy ilyen éjszakai természetes hullámokat képező cuccos, amit még életemben nem próbáltam, de tudjátok mit, egyszer majd lehet, hogy kipróbálom. Meg még egy ilyen is volt benne, ezt imádom, ezt nagyon sokat használom, olyan könnyen ki tudom vele fésülni a hajam, hogy törékeny. Az az igazság, hogy ez nem nekem jött. Ezen Rózika neve áll, úgyhogy nézzük. Haja! Gyeri, megkóstoljuk. Jaj, de finom. Mazsika is kap egyet. Itt van most mamám kutyusa. Ezt imádni fogják. Ez valami szósz. Ez ilyen ízfokozó, rá tudod önteni kajára. Ez zseni. Ezt is imádni fogják. www.pacsilend.hu-n találjátok őket. Rózika nagyon szépen köszöni a Pacsilend csapatának. Érkezett még 2 hatalmas L'Oréal csomag. Jaj, de jó, kulacs! Annak mindig nagyon-nagyon örülök. Ez ilyen vízízesítő, és hát az elmaradhatatlan szérum és krém. Végül, de nem utolsó sorban. Na, mi van benne? Ezeket imádom, ezeket a kis fejmasszírozókat, mert ezeket nagyon jól bele tudod vele masszírozni a kis fejbőrödbe. És van még samponom és balzsamom. Na most egy darabig nem kell venni semmit, de lesz majd belőle természetesen nyereményjáték is. Köszönöm, hogy velem tartottatok. Puszi!